Hello, hello, én Bécseni Hello. 99 vagyok, és itt van velem Lokopó. Hello. Hát én Lokopó vagyok. Hát most beszeretnénk mutatni a mi házunkat, amit kb. 30 perc alatt megcsináltunk. Szerintem menjünk Szólnivaló. is. Hát, jó. Vissza a sima nézetbe. Nem mutatjuk be. Hát, Nem? tettem ide ilyen kis ajándékos kosarat, azt majd feljöttek a szeróra és kimondhatjátok, vagy felteszem majd a mappot és le lehet tölteni. Érdeklődjetek majd utánam e-mailen, és szeretnénk, ha feliratkoznátok a YouTube-ra. Üdv, Lokopó és Bécsének 99 házánál. Lopjuk a rezet, hát helyesírás egyes Lokopótól. Vigyázz, Creeper! Kaja? Megütlek. Gyere be a vendéglőnkbe. Megütlek. Színes fém. Na nézzük meg a házigót. Van egy óriási nagy bányánk, de hát azt majd a következő videóban fogjuk bemutatni. Itt az én ágyam, ott pedig Lokopóé. Ha persze sikeres lesz az első. Igen. Hát 50 megtekintés után csináljuk a következő videót. Na nézzük. Ugráljunk Egy mire való. Utána. Ja, és Második érdeme. második A érdem. második legértelmesebb dolog. Jaj. Júj. Jó, de jó. Új. Na, ennyi elég is volt. Mutassuk tovább. Hát, itt vannak a cuccok. Enderman gyilkoló tábort is majd csinálunk így a szerveren. Vagy ha jöttök, igen. Ez minimum 20 ember Igen. rajtunk kívül. Hát, szereztünk egy-két dolgot. Hát, kis Persze még egy idegenvezetővel. Fára csináltuk a házat, és majd szeretnénk még egy barátot így a társaságban, mert még vannak ketten, és így meg leszünk. És akkor csináljuk a videókat. Azt is majd lehet jelentkezni az e-mail címen, amit majd meg fogok adni. Kérlek, iratkozzatok fel. Na, mutassuk. Hát, igen, szerintem a bányát bemutathatjuk. Nézd meg, bemutassuk? Hát igen, mutassuk akkor, ha már így. Valamit a nézőkhöz. Szólj valamit a nézőkhöz. Hát, milyen volt ez a fél óra? Ez a nehéz fél óra? Nehéz fél óra? Hát szerintem, a legnehezebb része az a szörnyek megölése volt, meg a fakivágás, meg a bányászás. És majd fogunk csinálni skyblockot is, bocs, hogy beleszólok, majd skyblockot is fogunk csinálni ezután. Szerintem, mert még holnap megcsináljuk, és akkor azt is majd feltesszük. Na nézzük meg a bányát. Na nézzük. Várj, kardot elő, nehogy lenjen valami cuccos lent, valami szörny. Ezért előveszek egy kardot. Ott lesz a jacuzzi, ezt majd megcsináljuk holnap. Csinálunk egyáltalán vödröt. Igen. Hát igen, sok kis denevérköcsökség. Hát tele volt szénnel a bánya. Meg vassal. Szanaszét vertük. Hát, mit tudok mondani, következő videót 50 like után csináljuk. Gyere ide Lokopó mellé, és búcsúzzunk el tőlük. Táncoljunk nekik egyet. De mellé már. Gyere mellé. Ja. Na, hello. Sziasztok. Hello, sziasztok.